Szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon, reggelen, délutánon. Éppen csak megbrotfálkoztam, lehet, hogy lehet látni, ugyanis piros ilyenkor egy kicsit az arcom, bár most rakok rá ilyen krémet, eddig nem nagyon szoktam krémet tenni az arcomra borotfálkozás után, tudom, hogy kellene, de mindig el szoktam nem felejteni, de na minden, most tettem rá. Úgyhogy talán lemegy ez a pirosság, ilyenkor tényleg ugye mindig előjön. Délután van amúgy mi nálunk, az időjárás elég jó, képzeld el, látod milyen szép, megy le a nap, ott arra felé. És mit akartam mondani? Azt akartam mondani, képzeld el, Canberrába, ugye ez lent van délre mi tőlünk, holnapra mínusz 7 fokot mondanak, megint. Tudom, hogy múltkor mondtátok, hogy mínusz 7 fok az ugye nem olyan hideg, mert Magyarországon van mínusz 20 is, itt Ausztrália mínusz 7 fok az eléggé hideg, főleg mivel nincsen szigetelési ház, ugye szoktam többször mondani, de nálunk, itt a Gold Coast-on, képzeld el, a Brisbane ezen a részen 24 fok lesz, nem mínuszba, pluszba. Azt mondták, hogy ilyen ugye ez ilyen tavaszias idő, szeptemberben szokott ilyen 24 fok lenni, úgyhogy a holnap ilyen szép időnk lesz. Ahogy itt van a Lucas is, elkészült, szervusz! A Minecraft, melyik Minecraft? Story mode! Rendben, a story mode-nak, a Minecraft story mode-nak a micsodája? Season, a második évadja. Tegnap jött ki? Ne! Tegnap a július 11-én kijött. Július 11-én, hát az mikor? Az most volt, pár napja. Ja. Azzal játszik a Lucas, ugyanis letöltötte, mert azt mondta, hogy lemezem majd csak augusztusban jön ki, vagy szeptemberben? Szeptemberben. Legalábbis mi nálunk. Amúgy készülődünk, mert ugye el kell mennem a bankba szokás szerint, aztán menjünk a szüleimhez, meg megnézem valószínűleg az öcsémet, de még mielőtt elmegyünk, először is mindenkinek meg szeretném köszönni, aki velünk volt az élőadásban, ugye Lucas? Ugyanis mondom az élőadásban, mikor volt az élőadás. Én élveztem, élvezted is az élőadást? Jó volt. Sok érdekes kérdést kaptunk. Tudom, hogy egy pár ember nem kapott értesítést a YouTube-tól, hogy miért fogalmam nincsen. Lesz még élőadás, lesz még, de... Ja, elküldtem végre a fidget spinnert is, ugyanis nagyon sok nyertes jelentkezett, ugye múlt héten kisorsoltuk, meg mindig többen kérdezik, hogy mikor lesz sorsolás. Már volt sorsolás, kisorsoltuk, és jelentkeztek rá, vagy 10 minimum, de én azt hiszem, hogy most már rájöttem, hogy ki a szerencsés igazi nyertes, úgyhogy el fogom küldeni neki ezt a fidget spinnert. Nagyon sokan jelentkeztek, hogy ők az igaziak, de na mindegy. Majd valamit kitalálok, hogy hogy oldjuk meg azt a problémát, ugye, hogy ugye próbáltam, kiválasztottam egy szemét, és próbáltam neki üzenetet küldeni, de egyszerűen a YouTube nem engedett, hogy miért, nem tudom. Pedig az volt a terve, hogy írok egy üzenetet a szerencsés nyertesnek, és nem lesz belőle kavarodás, de én azt mondom, hogy sikerült kiderítenem, hogy ki nyert, és küldöm, hogyha nem, akkor valaki kap egy fidget spinnert, aki nem a nyertes. Na ide, nem azt akarom, találtam egy weboldalt, képzeld el, ezen a weboldalon végülis Amerikában van egy ilyen, nem egy, biztos van több is, egy ilyen múzeum, egy ilyen érdekes múzeum, ahol érdekes dolgok vannak, és van neki egy weboldalja, és van egy ilyen teszt, hogy igaz vagy hamis, és egy tesztet megcsináltam, nem mentem át rajta, legalábbis nagyon sokat eltaláltam, de sok mindent nem találtam el, úgyis vannak képek meg kérdések, hogy szerinted igaz vagy nem igaz. Gondoltam, hogy egy tesztet megcsinálok veletek, és ugye régebben szoktam mondani, hogy vagy kérdezni tőletek, mi lenne, hogyha hetente lenne egy ilyen érdekes videó, tehát nem vlogos, hanem mutatok nektek weboldalakat, vagy beszélek érdekes dolgokról, hogy miket találok a neten, vagy hírekről. És ha gondoljátok, hogy ez jó ötlet lenne, akkor írjátok meg ide a videó alá, megmutatom, hogy mire gondoltam nagyjából. Tehát, várjál, megpróbálom behozni, nem megpróbálom betölteni ezt a weboldalt, addig megálltam a kamerát. Sikerült betöltenem a weboldalt, a weboldalnak nem az más a neve. Na nézd, látom, most ilyen fidget spinnereket ad nekem, hogy vásároljak én is. Hirdetés amúgy. Ez a hoax, látod? Ez a weboldalnak a címe, hogyha valakit érdekel és meg akarjátok nézni. De lehet, hogy majd videóban megcsinálok egy pár ilyet, vagy mutatok érdekes dolgokat. Na minden, mutatom ezt a tesztet. Tehát van például itt egy kép. Ez az első kérdés. És ez egy japán dinnye. Látod? Ide ki kell választani, hogy szerinted igaz vagy nem igaz? Ilyen kék. Szerinted igaz vagy nem igaz? És van ilyen több fénykép egymás után, úgyhogy én ezeket most gyorsan megcsinálom veletek, legalábbis én, ti meg láthatjátok, hogy hányat fogok eltalálni. Gondoljátok ti is, írjátok le, és ide a videó alá írjátok meg, hogy hányat sikerült nektek eltalálni. Én a múltkor azt hittem, hogy én mindenket tudom, és nem tudtam, képzeld el. Van sok érdekes kép, érdekes történet. És ha gondoljátok és tetszett, lehet, hogy a jövőben hetente egy ilyen videó lesz. Már nem pont ilyen, hanem hasonló. Vagy lehet, hogy ilyen. Na, minek? Úgyhogy csináljuk szerintem. Kék dinnye.
Szerintetek ez ki igazi vagy nem? Én azt mondom, hogy nem. Én kék dinnyét még az életben nem láttam. Menjünk a következőre. Belesett a busz a lukba. Szerintetek ez igaz, vagy én azt mondom, hogy ez nem igaz. Ez sem igaz. Ez Photoshop. Én úgy nézem, hogy ez Photoshop. Következő. A baby ugrál ezen a trambulinon. Szerintem az igaz. A baby ugrálhat, nem? Attól függ hány éves mondjuk, de... Lehet, hogy rádobták, vagy ráesett, és így felugrott. Na minden, arra nézd! A kola, ez egy mérges kola. Én azt mondom, hogy ez megázott ez a kola, és ez igaz. És szerintem igaz. Aztán lehet, hogy nem lesz szerencsém. Belesett a paci a lukba, én azt mondom, hogy ez igaz. Ugyanis lehet, hogy bele tud esni. Én lehet, hogy erről hallottam is. Aztán lehet, hogy nem. Na minden, menjünk tovább. Oda nézd, ekkora füst. Ilyen, látod, itt van a két szeme. Várjál, jövök! Mi a helyzet, nyuszi? Mert fel kell tölteni? Charge it? Menjél! Azt mondta Davis, hogy lemerült az akkumulátorja, az iPad-nek fel kell tölteni. De ő nem tudja feltölteni, úgyhogy majd mindjárt megy a feleségem, már megy is. Szerintetek igaz vagy nem igaz? Én azt mondom, hogy igaz. Nem? Lehet ilyen, hogy ott a két szeme, ott az orra, de aztán sose lehet tudni. Oda néz, verekednek. Igaz vagy nem igaz? Én azt mondom, hogy igaz. Vagy nem igaz? Na minden, menjünk tovább, aztán kiderül. Oda néz! Te! Az ugráló zebrát! Szerintem igaz. Én azt mondom, hogy igaz. Az elefánt az nem tud ugrani, de a zebra azt tud, ugye? Aztán... Van ilyen, vagy nincs ilyen? Ez egy, látod? Ilyen sziget. Ott csókolóznak. Szerintem nem igaz. Én azt mondom, hogy nem igaz. Vagy én azt hittem, hogy hol lehet ez a sziget. Már tényleg úgy néz ki, látod itt az embernek a feje, meg a másiknak. Már nem tudom megmondani, hogy melyik a lány. De lehet, hogy mind a kettő fiú. De lehet, hogy mind a kettő lány. De lehet, hogy mind a kettő sziget. Ez nem is igaz. Na miért? Menjünk tovább. Belesett a cápa a háztetőbe az égről. Szerintem ez igaz, ugyanis ez nem igazi cápad, én szerintem. Ez egy ilyen valahonnét leesett, én azt mondom. Mondjuk azt, hogy igaz. És, na ennyi. Látod, volt 10 kérdés, úgyhogy most rákattintunk, és megnézzük, hogy hányat találtunk el. Kell várni, hogy betöltött volna. Én nagyon kíváncsi leszek. Oda nézzél, mutatom. Az első, helyesen válaszoltam, legalábbis én. Kíváncsi leszek, hogy ti hogy válaszoltatok. Igaz, hogy ez nem igaz. Tehát ez nem igaz. Tehát én eltaláltam, azt mondtam, hogy ez nem igaz. Kék dinnye nem létezik. Aztán van róla egy leírás. Ez igaz volt. Ezt nem találtam el. A busz tényleg belesett a lukba. Na mindegy. Amúgy látom, hogy mindenkiről vannak ilyen leírások. Ez semmi. Én azt mondtam, hogy ez igaz. És én azt mondtam, hogy igaz, és ez nem igaz. Na mindegy. Akkor ez Photoshop. Na látod? Ez sem igaz! Te, én azt mondtam, hogy igazak volna, és ezt sem találtam el. Tiért, én pedig azt hittem, hogy megázott. Nem úgy néz ki, mintha megázott volna, és ásítana egyet. Na mindegy. Lehet, hogy valami horrorfilmből való, amúgy ki tudja. Ott a leírás, most nem olvasom el az egész leírást, de na, ez igaz volt, a paci belesett a lukba, látod? Ez igaz volt. Úgyhogy megyünk tovább. Legalább ez is igaz! Legalább ezt is sikerült eltalálni. Tényleg ott a szemem, látod? Egész érdekes. Így a tűz, meg minden. Na mindegy, ez igaz volt. Ezt is jól eltaláltam, verekednek. Ez nem igaz, te! Na mindegy, pedig úgy nézett ki. Én komolyan mondom, azt mondom, hogy elég érdekes lenne, hogyha igaz lenne, de a zsiráf nem ugrott el a másikra. Igaz volt, én azt mondtam, hogy... Nem igaz, na, rosszul mondtam. Látod, ez nem igaz. Úgyhogy ezt eltaláltam, mondtam, hogy ilyen sziget nincsen. Na, az utolsó, igaz volt, eltaláltam, belesett a cápa háztetőbe. Na mindegy, ha gondoljátok, írjátok egy videó alá, hogy ti hányat találtatok el, és hogyha érdekesnek találtátok, akkor a jövőben is fogok ilyet csinálni, nem itt a vlogban, hanem lehet, hogy egy külön videóban, és ez ilyen rövidebb videó lenne, ugye egy ilyen pár perces, tényleg az, hogy csak leülsz, kikapcsolsz egy ilyen 3-4, maximum 5 percre, egy ilyen nagyon gyors videó, valami nagyon... Nem hülyeségről, de ez mondjuk hülyeség, de nem hülyeség. Tehát érdekes valami dologról, ami lehet, hogy számomra érdekes, lehet, hogy számotokra nem. Ki tudja? Na miért? Ha gondoljátok, írjátok meg, megint beszélek hülyeségeket gyorsan, ugyanis menni kell, ugyanis be fog zárni a bank. Lucas, gyorsan, gyere, megyünk, ugyanis 5 órakor zár be, 4:30 van.
futunk, elfutunk. Szervusz. Kiszi? Nincs. Te. Na mindegy, úgyhogy most elköszönök a családtól gyorsan, húzom a cipőmet, telefonomat, mindenemet, és gyorsan elfutunk. Te, elment az idő ezzel az igaz vagy hamissal, vagy igaz nem igazzal. Most leszállom a számítógépemet. Na, úgyhogy induljunk. Dolatok! Leszem, hogy odaérek, legalábbis nagyon remélem. Hoppá! Hogyha nem megyek neki semminek. Amúgy a Lucas, képzel el, itt a Lucas. Már köszöntünk, nem? Ja, tanulom. Az osztályba kiválasztották az 5 legjobb tanulót, ugye? Ja. Ugyanis elküldik őket versenyre. Kapnak 5 darab könyvet, amit 8 hét alatt el kell olvasni, és ezekből a könyvekből lesz kérdés. És a Lucas belekerült az 5 legjobb tanuló közé, ugye? Ja. És ő is részt fog venni ezen a versenyen? Vagy hogy mondják? Versenyen, nem? Mikor lesz a verseny? 8 hét múlva. Ja. Mikor végezzük mind? Mert nem mind. Nem mind, mert 8 heted van, hogy el kell. 8 heted, azt mondod, hogy 8 heted van, hogy el kell olvasni. Lesz. Itt az első könyv, 5 könyv van. Látod, ilyen könyv, ez az a könyv, amivel kezdenek. És én kezdek el. Te, ugyanis 5 gyerek ugye kiválasztották, és majd körbe kell adni egymásnak, hogy elolvasták. 8 hét alatt 5 könyvet, és lesznek bele érdekes kérdés. Mit lehet nyerni? Egy trófi kapó. Egy ilyen valami serleget. Vagy nem csak én, az én tímem. Ja, hát egy mind csapat. Mind az a csapat kap egy. Csak, ja, egy serleget, a csapat kap egy serleget. És más iskolákban lesz a verseny. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy fog sikerülni. Én is elmehetek megnézni ezt a versenyt, vagy nem? Nem. Miért nem? Én tudom. Úgyhogy, tolatok. És nagyon gyorsan, nem hoztam el a szemegem. Ami megvan a szemegem, képzeld el, nem máshol volt, mint az öcsém autójában hagytam. Becsúszott az ülés alá. De süt a nap. És azért nem találtam meg sehol sem. És megjöttünk. Azt mondom, el kell mosni az autót, mert elég koszos. Nem mostam már meg most körülbelül egy... Nem tudom a kamerán mennyire lehet látni, mennyire nem, de koszos. Egy 3-4 hete? Kijelenti a fókuszba. Na, mindent befutottunk a bankba. Pont beértünk. Most menjünk tovább a szüleimhez, aztán megnézem az öcsönt, hogyha hozzáért. Lehet, hogy bejünk. Szörfözbe azt megnézzük, hogy hányan fürdenek, lúzkolnak a vízbe. Ugyanis, ahogy mondtam, elég meleg van most. Nem, ez nincs az a nagy hideg. The winter most. Tudom, hogy tél van, de ilyen tavaszias idő van. Ma, meg holnap, jövő hétre megmondja ideget. Na, menjünk! Nézd, átmenjünk itt ezen a hidon. Ez alatt szoktunk átjönni csónakkal. Jó! Ott a víz. Nem sokára meg ott szemben, nem sokára megint megyünk le a vízre. Amint elkészül a csónak. Most már nem sok minden kell hozzá. Egy pár dolog, meg motor. Aztán össze kell tenni, és mehet a vízre. Itt el szoktunk jönni baloldal. Nem tudom mennyire látni, és próbálok vezetni, kamerázni. Itt szoktunk jönni baloldal a vízen egészen. Hát egy jó darabig. Ezt a részt mutattam nektek múltkor, hogy ott laknak szemben a szüleim. Ahogy itt futkorásznak, itt egy járna egész jó sokáig. Itt lehet futni, görkorcsolyázni, gödeszkázni. De amúgy mutattam én ezt a részt már nektek szerintem egy pár szó. Itt a jobb oldalt meg szállodák vannak, meg ilyen lakások. Na, nem jön senki, akkor átvegyünk rajta. Ott van a könyvtár, látod? Egy emeletes, két emeletes, három emeletes? Érdekes. Na mindegy, ez van itt az öcsém mellette, megérkeztem hozzá, éppen várok, hogy lejöjjön. Itt lakik ezen az oldalt. Ebben a könyvtárban még sose voltam. Bár sokszor megbeszéltük a Lukőszre, hogy egyszer hogy ide bemegyünk, hogyha hívunk az öcsémhez vagy valami, de sose került rá sor. Közben lement a nap, hogy látjátok. De 20 fok van, nincs hideg. Úgyhogy nem hiszem, hogy meg fogunk fagyni ma este ott bent szörfözbe. Ott járunk egyet, iszunk valamit, ugye szokás szerint, meg megnézzük a turistákat, hogy hányan fürdenek. Most már biztos, hogy nem fürdenek, mert lement a nap, maximum sétálnak, de majd meglátjuk. És megjöttünk, megnézzük megint a vizet. Sétálgatnak, fürdeni nem fürdenek, ahogy mondtam. De ketten-hármat sétálnak arrafelé, megint arra is. Mit ne hangoskodjak? Azt mondta az öcsém, ne hangoskodjak, amúgy itt áll mellettem. Na, arrafelé. Vannak, de olyan túl sokan. Na mindegy, úgyhogy megyünk tovább befelé, megnézzük a piacot. Aztán megyünk, be kell mennem még a boltba. Kell vennem egy pár dolgot. Nézd, itt megy valaki gördeszkál. És ott a piac. Aztán gyorsan átsétálunk, aztán bemegyünk, nem tudom melyikbe, valamelyik boltba kell venni kenyeret, tejet, szokásos dolgokat. És délután nem volt idő. Úgyhogy menjünk. Oda néz ki, emlékszik a 3 dolláros könyvre. Mindig az van kérve, hogy csak ma. 2-3 hete filmeztem le, akkor is csak ma volt 3 dollár. Na mindegy, nincs, hogy gyorsan ide bemegyünk, veszünk kenyeret.
hazajöttem, kisétáltuk magunkat. Mi a helyzet? Ha? Mi a helyzet? Gyere, megkuszoljuk a füledet, ne menjél oda! Ja, ott nem szabad most filmezni, ugyanis a Lukasz fürdik a fürdőszobába. Bezárjuk az ablakot. Szívesen ablakot, az ajtót, nem az ablakot zárjuk be, az ablak be van zárva. A Davy szép most végzett, és megy egész az üvegét, nem, ki kell pucolni a fülét. Hol a fülpucoló? Na, feleségem már hozza, ugye nem én pucolom a fülét. Mit csinálsz? Nem tapizzuk a falat, mert nem akarjuk újra festeni. Nem, a falat nem tapizzuk. Tudod, mondtam. Ja, ott a brum-brum. Jaj, te! Előtt. A falra amúgy nem vett én mindig semmit. Még mindig nem csináltam meg a szobába, a falra azt a pisztolygyűjteményemet se. Behúzzuk a rollót. De meg fogom csinálni most már. Egy jó ideje tervezem, csak mindig elmarad. És most megint dolgoztam a hétvégén, meg most a hétvégén is fogok dolgozni. És mire hazajövök a munkába, sok kedvem nincsen, mert elfáradok. Na mindegy! Úgyhogy én ezt a mai videót itt most lassan befejezem, és semmi érdekeset nem fogunk csinálni, kivéve, hogy meg fog vacsorázni. Ugyanis a Lukasz már elvett, a feleségem is, mindenki, kivéve csak innen. Aztán elmegyünk aludni, holnap megkezdődik egy új nap. Hogy holnap mit csinálunk? Nehogy elüssél! Vicces? Mi? Ja, nehogy elüssél. Holnap mit csinálunk? Nem tudom még, ugyanis dolgozok. És attól függ, hogy mikor fogok hazaérni. De, el akar ütni. De majd le akarok menni a tengerpartra valamelyik nap. Lemegyünk valahova, meg bemegyünk abba az esős erdős részbe, ugyanis ilyenkor nem nyáron, télen szoktunk elmenni, mert kevesebb a kígyó. És ilyenkor el szoktunk menni egyet körbe járni arra, hogy valamelyik hétvégén valószínű elmegyek, ugyanis egy páran kértétek, vagy kérdeztétek, hogy mikor fogunk arra elmenni, ezt valószínűleg meg fogjuk tenni majd valamikor. Au! Nekem jött. Amint lesz valamelyik hétvégén ugye időm. Na minden, ugye ezt a videót itt most így befejezzük. Ugye? Te? Mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét szeretnénk kívánni, attól függ, hogy mikor nézzük, hogy szoktam mondani. Ja, ott a cipő. Na, mondd, sziasztok! Várjál! Sadu! Szevasz! Szevasz! Szia! Sziasztok! Nem? Volt! Mit? Volt! Egy ruha! Aha, na, remélem, hogy értettétek, mit mondott, mert én nem értettem. Mindenkinek további szép napot. Sziasztok!